Csomár Zoltán bemutatja. Sziasztok! Ez itt a madeirai vlog sorozatom első része. Tarts velem, hogy felfedezzük együtt ennek a varázslatos szigetnek a lenyűgöző látnivalóit, a rejtett kincseit. Madeira egy igazi paradicsom a természet szerelmeseinek, különleges tájjal, lenyűgöző kilátásokkal, és bár ezt senki nem hangoztatja, de szuper strandokkal is. Induljon a kalandunk ezen a meseszigeten! Madeira Portugáliához tartozik, és egy autonóm régió, két nagyobb és számos kisebb szigetből áll. Az Atlanti-óceánban helyezkedik el, nagyjából félúton Budapest és New York között, picit közelebb Budapesthez. Indulunk Madeirára, hála Istennek van most már közvetlen járat is a szigetre, úgyhogy vízergéppel el tudunk jutni. Ez egy olyan durván 5 órás út lesz, hogyha minden rendben megy az utazással. Azért azt tudnotok kell, hogy ide készül, hogy a madeirai reptéren azért szoktak lenni gondok, veszélyesebb repülőtérnek számít, mint mondjuk a többi. Ugye az Atlanti-óceán közepén helyezkedik el ez a sziget, és iszonyú gyorsan változik az időjárás, akár a jóból a rosszba, de fordítva is. Úgyhogy előfordulhatnak rizikósabb landolások, de nem kell ettől egyébként annyira izgulni, mert ez egy évben maximum 8-szor visszafordul elő. Ha ránézek az időjárás jelentésre, akkor azt látom, hogy 6 km/h szél fúj Madeirán, és verőfényes napsütés van. Budapesten egy picit esik, de szerintem nem lesz gond se a felszállással, se a leszállással. Minden esetre pár órán belül bármi is történjen, ki fog derülni. Azért a repjegy vásárlásnál érdemes figyelembe venni, hogy lehet ide átszállással is menni, tehát nem muszáj a közvetlen Budapest-Vizer járatot választani, hanem mehetünk például Lisszabonon keresztül is, lehet, hogy olcsóbban is kijövünk, mint ezzel a repjeggyel, és érdemes azt a faktort is beiktatni, hogy esetleg egy városnézés Lisszabonban nem azonnal tovább utazni, hanem ott eltölteni 1 vagy 2 napot. Lisszabon is gyönyörű hely. És hogy mikor érdemes Madeirára menni? Hát először is akkor, amikor jó ára van a repjegy, hiszen az időjárás az majdnem egész évben konstans. Ez a 24-25 fok, ez vár ránk szinte mindig. Talán a január és a február egy picit 1-2 fokkal hűvösebb, de a 80%-os páratartalom és a 24 fok az a tökéletes kombináció, mert napon 30-nak érződik, árnyékban meg egy kellemes tavaszi hőmérséklet. A főszezon az itt is a nyár és az ősz, úgyhogy a repjegyek akkor lesznek a legdrágábbak, de a tavasz is teljesen jó, és a tél is tök oké. A repülőút egyébként zökkenőmentesen zajlott, egészen a leszállásig, amikor is a kapitány közölte, hogy ha minden igaz, le fogunk tudni szállni Madeira szigetén. Ezt a kapitány általában tényként szokta közölni, nem pedig lehetőségként. Ha hiszünk a flight radarnak, akkor ez egy teljesen sima körözésmentes landolás lesz. Aztán egy furcsa mondatra lettem figyelmes, ami egyébként elhangzik a Vizer legtöbb járatán. És egy esetleges vízkörítés esetén hagyjanak hátra minden csomagot, köszönjük. De itt egy picit most más értelmet nyert. És végül pánikra tényleg semmi okunk nem lehetett, hiszen egy tökéletes landolást hajtottunk végre a szigeten. Hát igen, leszálláskor egy emberként könnyebbült meg mindenki. Megérkeztünk! Hello! Hi! Az autóbérlés Madeirán nem a legolcsóbbak között van, ez a kis Fiat Panda 340 euró volt 8 napra, igaz, én csak kaució nélkül bérelek kocsit, és mindig a legnagyobb biztosítást kötöm rá. Mi mindent egyénileg szervezünk, az autót is és a szállást is. A szállást az agoda.com-on foglaltuk, bár ez egy kicsi sziget, de mi mégis 2 szállást foglaltunk erre az 1 hétre. Az első 4 napra ezt a hotelt, amit itt látok, és az utolsó 3 napra pedig Észak-Madeirán fogunk egy másik szállást bérelni. Mi ezt így szoktuk meg, szeretjük, változatos, tök jó helyeket föl lehet így fedezni. Hello, egy kis madeirai galamb. Ide szállt mellém. Ja, de nem is egyedül van. Hát ketten vagytok, sziasztok. Jó a kilátás, mi? Én is élvezem mocskosul. És ott szemben van valami szikla, de cuki.
Hova hoztalak? Szerintem az első vacsorának mindig meg kell adni a módját. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy akkor az ez lesz. Na nézzük, mutatom közben az árakat, hogy nagyjából mik vannak. Szóval itt vannak az előételek. 3 és 11 euró között vannak. A főételek meg 13, 15, 17, 18 euró. Abszolút vállalható. És hazafelé kipróbáltuk még a ponsát, ami egy tradicionális ital, innen Madeira szigetéről származik, cukornádból készül, adnak még hozzá mézet és különböző gyümölcsleveket, a ponsa változatától függően az eredeti citrommal készül. Jó reggelt Madeira! Ha mint látszik, egy picit ma esősebb, borúsabb időre ébredtünk itt Funchálba, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy az első programunk ezúttal a Babér erdő lesz, itt Madeira szigetén, ami bőven 1000 méter fölött található, reménykedve abban, hogy ott már átlépjük a felhőtakarót és napsütés vár ránk, bár ez az a hely, ami felhőben is ugyanolyan gyönyörű, mint napsütésben. Egyébként a szigetnek vannak ilyen Jolly Joker helyei, az egyik például a Szent Lőrinc félsziget. Ott van esély, hogy süssön a nap, ha esetleg itt Funchálban borús, illetve Ponta de Sol, ami azzal büszkekedhet, hogy a szigeten itt van a legtöbb napsütéses óra. Terveink szerint ezt is meg fogjuk ma nézni. És most induljunk el a mi kis Fiat Pandánkkal, amit először is jól megtankolunk, hogy ne érjen minket meglepetés a hegyekben. Nulláztam mindent, a megtett távolságot, a fogyasztást, aztán erre az utolsó nap visszatérünk, hogy hogyan alakultak az adatok az autóval, egy ilyen kis Fiat Pandával. Ja, és Madeira az Alagutak szigete. Az úthálózatról egy nagyon fontos info, 3 fajta út van. A Via Rapida, ezek az úgynevezett autóutak, majdnem autópályák, 2x2 sávosak. Aztán vannak a Via Expresso, ezek az egysávos, de nagyon jó minőségű utak. És vannak a kisebb utak, a Regionale Estradák, ezen megyünk most éppen. Ezek kacskaringósak, kicsit szűkebbek, sokszor csak egy sáv és félre kell állni, ha jön valaki szembe. Gyönyörűek, és hát ilyen helyekre lehet ezeken a kis utakon eljutni. Egy kis faluba vagyunk most éppen. Ha egy tanácsot adhatok, ezeken az utakon tegyétek meg a többet. És még egy hátránya van ezeknek a kis utaknak, amiről most az előbb beszéltem, az már pedig ez. Mindjárt megfordítom a kamerát. Gyönyörű a kilátás folyamatosan, és az ember nem bír enni sokat úgy, hogy ne állna meg és ne csinálna egy felvételt eszméletlen, amit most láttunk. És ez még csak a kezdet, alig jöttünk valamit. És most megint megyünk fölfelé, elég erőteljesen. Ez ilyen, Madeira ilyen, ezt hozzá kell szokni, ha ilyen kis Fiat Pandákat és hasonlókat béreltek, azért számítsatok rá, hogy az egyes csűrűn fogjátok használni, egyes fokozatot, ilyen 30-40-es tempóval is akár, mert a kettest már nem bírja akkorák az emelkedők. Jó hírem, és nézzük így pozitívan az egészet, hogy egyesbe mindenhova föl tudtok menni. És ez a lényeg. Sokszor nagyon keskenyek az utak, és ott egy kis autó kifejezett előny, pláne hogyha két irányú az út. Továbbra is csak azt tudom mondani, hogy lélegzetelállítóan szép a táj és az út. Általában uncsinak tartom azokat a videókat, amikor így az utat mutatják, de ez valami egészen gyönyörű. Úristen gyerekek, ez mese! Csak szimplán megálltunk az első Miradórónál, ugye a Miradóró kilátót jelent, és a térképen, amikor megyünk, akkor figyeljük ezeket, de hát tábla is jelezte, hát már az oda vezető út is egy ilyen meseország. Nagyon-nagyon szép. És hát följöttünk a jó időbe az esőből, úgyhogy ez egy jó tanács, Madeirán nem kell megijedni, ha egy picit borúsabb lenne az ég. Voilà! Ismét meglobogtatjuk a portugál tudásomat, ez pedig a Miradoro do Fanal Chão da Ribeira kilátó, illetve a Miradoro az kilátó, tehát akkor a kilátó kilátója, érdemes megállni. És már éppen indultunk volna vissza a kocsihoz, amikor észrevettünk ott távolba valamit, nézzétek csak. Ott egy kis házikó. Nem lenne elég, akkor ott mellette meg egy vízesés szakad a mélybe. Nem tudom, hogy megy haza, valószínűleg oda születni kell, de brutálisan jól néz ki.
Szembeforgalom. Sziasztok! Ott is egy szép. Megérkeztünk ide a Babér erdőbe, aminek az a különlegessége, hogy az esetek többségében ilyen nagyon misztikus, ködös itt a táj. Most épp fordítva van, ugye ma van az az idő, amikor lent esik az eső és felhős, és itt gyönyörű szép táj tárul elénk, és még ami elénk tárul, az ez. Nem kell megijedni, itt járnak tehenek az úton szabadon, mint ahogy azt a fölfelé úton láthattuk is. És van, aki már bele is szúrt egy botot ide. Ez egy külön kis világ, hogy megijedt tőlem az összes lakója. Ez olyan, mint egy számítógépes játék. Nem szabad úgy menni, hogy nem nézel a lábad elé, mert itt aknák vannak. Ugyan fel nem robbansz, de nem biztos, hogy olyan nagyon szerencséd lesz a nap végére. Mivel Madeira viszonylag kicsi sziget, ezért könnyen megközelíthető bármi, bárhonnan. A Fanal erdőt Funchálból, de az északi partról is elérjük. Viszonylag könnyen. Édes az élet, kis haver, és megérkeztünk ide a dombtetőre, egészen pontosan 1190 méteren vagyunk a tengerszint felett, és itt a csúcspontunk. Ha minden igaz, ez a tábla jelzi azt, hogy itt vagyunk a tetőn. Ez a Babér erdő egyébként az UNESCO világörökség része is, és egy-egy fa akár 500 éves is lehet. Egyébként 15-20 millió évvel ezelőtt Dél-Európa nagy részét ilyen fák borították. Mára ezek közül csak itt Madeirán és Tenerife-n és az Azori-szigeteken maradt belőle néhány populáció. Bármikor is jössz ide, napsütésben vagy ködben, ez a hely el fog varázsolni, az egészen biztos. Ez egy kihagyhatatlan program. Olyan durva kontrasztok vannak itt, nehéz itt hagyni ezt a helyet. Fantasztikusan gyönyörű. Nézd oda, so busy, legyen. Sziasztok! Az út közepén. Szóval ezekért a helyekért érdemes inkább az alsóbrendű utat választani itt Madeirán. Jobbra kilátás, mögöttem kilátás, és ugyanígy fordítva. Itt találtál egy banánfürtöt? Még egy picit éretlen. Hagyjuk rajta. Tudod, hogy egy ilyen banánfürt van körülbelül 50 kg is? Nem. Ha megérik, és egy fa mindig csak egy fürtöt hoz egy szezonban. A Babér erdő mesebeli tájai után Ponta da Sol is pont olyan, mint egy mesebeli városka. De hát egész Madeira egy nagy mesesziget. Ponta da Sol városában vagyunk, és most megnézzük a történelmi belvárosát ennek a kis helységnek itt. Meg van gyűrűzve a fa. Ha esetleg elrepülne, akkor tudják, hogy hova való. Ez nem telefonfülke, ez olvasófülke. Úgy döntöttük, hogy
hogy beülünk ide az öreg gyógyszertárba, a The Old Pharmacy-ba, és rögtön nézzük az étlapot. Kérünk egy antidepresszánst. Úgyhogy mi most egy 9 darabos gyógyszert kértünk, ezek a tapaszok lesznek, egészségetekre, fehér szangria, és megjöttek a kis pici pintoszaink. De jó, pont 3 óra van. Hát akkor kellemes uzsonát mindenkinek, innen Madeiráról, közkívánatra ezzel kezdek. Action. Ez az a torta, amit az összes után vágni fogok isteni. Most 3:30 van, verőfényes napsütés, egy szál felhő nincs az égen. Ennyi. Madeirán nem kell izgulni az idő miatt. Rövid, de annál látványosabb óceánparttal rendelkező kis település, hangulatos éttermeket, bárokat és látványos naplementét kínál, talán az egyik legszebbet a szigeten. A strand mellett nem is egy, hanem rögtön 2, sőt inkább 3 vízesés található. A naplemente annyira magával ragadó, hogy szinte már gicses. Az óceánnal, a vízeséssel a háttérben, a gigantikus hegyekkel és felhőkkel. Csak azért imádkozunk, hogy örökké tartson ez a pillanat, mikor nézzük. Ez a videó mára ennyi, kösz, hogy megnézted, tarts velem a következő vlog részbe. Ez még csak az első nap volt Madeirán, lesz még jó néhány folytatás, úgyhogy tarts velem, ha még nem tetted, akkor iratkozz fel. Ha tetszett a videó, akkor meg kérlek, dobj egy lájkot is. Sziasztok, és várlak a következő Madeira vlog részben. Funchal egyik nagyon hangulatos helyén vagyunk, itt az Óvárosban. Beültünk az egyik helyre, és ki fogjuk próbálni az egyik helyi specialitást, a lávaköven sült steaket, ami egyébként annyira helyi, hogy Tenerifén is lehet kapni. Tehát igazából ennek a régiónak a specialitása. A hús, az fekete angus lesz, várom. Ez annyira jó volt, hogy ezt most kijelentem, hogy életem legjobb lábakövön sült steakjét ettem. Szinte nem kellett rágni a húst, szétomlott szádban. És hogy miért ez a legjobb? Mert hogy az utolsó falatot is úgy eszed meg, hogy még meleg. Itt ez a 200 g, ez 17 euró volt köretestől, mindenestől. Egy hibája van a helynek, tehát azért azt muszáj megemlítenem a rendkedvéért. Sajnos minimum egyszer vissza kell ide jönnünk, kevesebb másik helyre tudunk elmenni Madeirán, mert ez annyira finom volt, hogy ezt még egyszer akarja az ember.